persze. Magasságot nem kell felni? Jaj, van ilyen blind spotod is. Igen. Az jó. Nem kell magasságom, hogy... Mondjuk így látom a head-up displayt csak, de nem baj, az nem kell. Úgy érzed a gödröket, mi? Igen, jobban érzik, mint a Golfban. De ilyen sportfelfüggesztés, vagy valami? Annyi, hogy a rugók le vannak ültetve egy 3 cent. Tehát, hogy ilyen sportrugók vannak. Érzik. Golfnál is van olyan. Ui! Nehéz, hogy még erre szokni. Ja. És váltás az milyen? Az olyan, mint a Fordokba. Hát a Mazda-s, a Ford amúgy testvérek. Pont olyan a kapcsolószekrény, mint egy Fordban. Tehát az az érzés. És bekapcsolni az lefele? Aha. És szenzoros? Igen. Jó az az állvány, te nagyon durva. Hát figyelj, ez is megszokás kérdés, ez a rángatás, meg minden. Persze. Hát én még most is valamikor rángatom. A Golfot sokkal nehezebb rángatni. Azt nem tudod nagyon rángatni. Hát az erőáttétek is mások szerintem, meg az azért. De ugye ezt milyen könnyű? Mi? Hát, hogy így el tudod így kezdeni rángatni. Főleg kettesben. Ja. Hű, de jó az emésztés annak. Amúgy ez a baj, hogy a szenzor nem mindig jó. Tudom, az enyémbe sem. Ez hülyeség. A legnagyobb hülyeség. Valahogy, ha érzékenyebbre lehetne állítani, de akkor van még olyan, hogy Vagy non-stop, igen. Ebből nagyon jó videó lesz. Meglátod majd. Én már látom a szöget innen. Tudod, most ezen keresztül vezetek. De amúgy nyugodtan teheted bárhova amúgy, tehát nem, de ezt alig cseppelgetném már is el. Tudom, mint Tevzácénak ide teszi valahogy. Olyat akarok, igen, akarok olyat nyomtatni 3D-s nyomtatóval majd. Igen, én is itt magamnak állítok egy kicsit. Ja, megengedem. És akkor ez non-stop. Igen. Miért jöttem erre, hogyha 40-nel megy itt mindenki? De 2000... Alacsony fordulaton dízeles hangja van, de lássuk. De húz lentről, az is jó amúgy. Igen, mert szívó. A szívó benzineseknek a legjobb tulajdonsága. Oj, hallottad azt a... Ja. Ilyen kettes. De a Golffal ezt nem tudod megcsinálni a Golffal. Bekattan, de nem csapja. Pedig így csináltam, csak így arrébb löktem, tudod? Így ne. És 88 000 kilométerben van. Nagyon durva. Ez új. Hát ez új autó. Gyakorlatilag. Én voltam bele 54 000-en indultam, és beleraktam meg 40 000-et már 2 év alatt. Kemény. És ki lesz vágva a hangnak? Nem tudom, még meglátom. Egyez neked egyből. Semmi tótóráztatás. Jó, hát te már régi sofőr vagy, úgyhogy... Olyan régi nem vagyok, még 9 éve már vezetek. Hát az azért... Egy 100-ast azért már vezettem, 100 000 kilométert. Körülbelül. Nagyon lent van az eleje. Tehát, hogy gyorsan ez vettem? most, hogy nem... Igen. Jaj, rajta van a... Jaj, olyan pedálod van így? Igen. Jaj, az volt a furcsa, a Tesla. De a tiédben is olyan van. Nem, az enyémben rendes. Az volt a furcsa. Durva, te egy ilyen napsütést mondod meg, közben izé. Viszont itt 2 férfi ember azért nehezen fér el. Hát ez a Golf méret, az enyémben is ekkora.
Talán egy kicsivel szélesebb az enyémbe a hely, tehát maga a kocsi nem szélesebb. Csak így a hely. A régi 3-as. Nem merem kipörgetni jobban, mert gödrös itt. Kéne jó út valahol. Ja, nyomás meg egy kicsit, 6-7 ezer. Ez a egyik legnagyobb. Hát mehetünk ott Nyárát Szeredára, hogy ahol akarod. Annyi, hogy nagyon csúszik a Gumi? gumik, tehát nem egy ilyen kréper van. 2-3 éves, tehát ilyen no-name. De tényleg, amúgy honnan volt neked Nexened? Meg ezen az volt? Kocsiján volt, gyárilag. Te, Bálint, nem rosszból mondtam azt, de nagyon kell ügyelni a gumikkal. Nem, Tehát... azt tudod, mit csinált apám? Az összes családi autóra, ami nem az enyém, mert az övé, vett ilyen 4 évszakos, tudod? Jaj, ez még rossz. De egy prémium 4 évszakos, tehát itt csak Prémiumon még rosszabb. Még rosszabb prémium. De az sehol nem jó, se télen, se nyáron. Igen, de gondolod, de valaki, aki csak városba jár, nem megy sokat, annak az jó, mert te például elmész egy Ausztriába, vagy mit tudom én, egy tengerpartra, azért autózol nagyokat, oda jó. És így nem kell gumishoz járni, vagy 3-szor egy évben, szóval. Hát én inkább járok csak, US 100D, az erős. Én inkább járnék amúgy, és lenne jó. Lehet suttogni ebbe az autóba. A Suzuki-ba is elég halk, mondjuk jó ez benzin, tehát a dízel azért az szól. Amúgy hogy váltok? Későn vagy hamar? Pont jól. Annyi, hogy ő mind nyomatja, hogy minél hamarabb ásd, az nem tesz jót neki. Tudom. Hát pont így megyek én is, szóval. Csak ez pont a rossz időpont, ahogy mi jöttünk V6-osan. Az első vagy? Nem, hanem nagy forgalom lesz, mindenki ilyenkor megy haza munkába. Azért is van ekkora forgalom. Az mi az, hogy RVM ott meg van jelenve? Rear Vehicle Monitoring, tehát be van kapcsolva a holtérfigyelő. Tudod, amit hitják, hogyha ráhúzol valakire. Igen, igen. És az iStop az meg mindig ki szoktam mondani. Az a motorja. De hát ez egy nagyon-nagyon korrekt autó. A kapcsolás az egy kicsit olyan vad. Tehát nyers, nyers, de olyan vadan nyers, tudod, hogy érzed, hogy így átrakod, tudod, az erő. Szép hangja van. Kemény a dugója. Kezd a 18-as. Igen, igen. Pont mindegy dízel, most olyan hangja van. Ami nem rossz, tehát... Pedig nem merültettem, csak... Igen, a hangja. Ez már nem jó. És jön a folytonos vonal, és ezt ér is be. Letiltott? Igen, akkor visszaengedi, tehát nem úgy van, mint Katyán, nem így visszaesik. De 6005-ig ment. Nem, 6002-ig, megnézzük majd a videón. Tehát valamikor hiába nyomod a gázt, mert visszaveszi. Jól teszi amúgy.
rengeteg van. Ilyen modell? Én egyet se láttam, az egész itt levésem maradtam, hogy Mazda 6-ost azt láttam. Ja, egész jó. Tehát a kanyarokban nem göröngel. Jaj, hogy a kanyardinamikát azt nem próbáltam ugye még ki. Azt hol lehet kipróbálni? Hát ott a dombokon lehetett volna ugye. Dolgozzak egy kicsit. Hát a nagy kórháznál maximum. Diplomaták ilyennel járnak. A nyáron a 18-as felnyiken kéne majd kipróbálni egyet. Ott tényleg meg sem moccan a kanyarokban. Menet dinamikas minden. Szinte felnyímész. Ja. Ez mit csinál? Az itt száll ki, az meg, hogy mi? Ez a taxis kevert be amúgy? De az nem tud betérni. Nézzek te milyen pofátlan. Menj arra, menj. Hát igen, de ott nem szabad megállni, nem érdekes, hogy mit mond a kliens. Te is tudtad, hogy mindig arra hivatkoznak? Igen.
Neki megy elüti a gyalogost, hát a kliens volt a hibás. Majd, hogy én kiszállok. Mert? Mínusz 100 kilót, tehát én azért 100 kilót kiteszek, tehát lassítja az autót. Tudod, hogy csak te. Á, nem. Úgyis lassú, de hogy is. Hogy csúszik, ez nem jó ez a gumi. Meg ott barátom. Nagyon csúszik. És a nyári az még jobban csúszik ezzel. Ez Aztán. nyári és ez tojó. Milyen tojó? Tojó Process R51. Látsz a kezem? Tudom. Emlékszel egy PR6-tal? De itt kanyardinamika nem lesz tesztelve szerintem. Úgy rövidek a kapcsolások. Viszonylag. De ezt is azért egy 80-ra be tud menni. Hát ezt igen, de a következőt már nem biztos. Hát így esőben az is. 60, nem, 50. 55. Nem az órától félek, a segélytől félek, hogy elmegy. 70, ez nem, de úgyis. A végén a csavarintást ott lássuk. 56. Te egy Michelin Pilot Alpine, vagy hogy mondják annak a sport... Nem, a téli sport. Alpine Sport? Valami olyasmi. Pilot Alpine, vagy Pilot, mit tudom én mi. Egy olyannal ugye. Tehát egy nagyon szerethető autó amúgy. Csak tudod, ez olyan, mint a nőknél, hogy nem a te stílusod. Ja. Tehát nekem nem ez a stílusom. De tehát azért elismerem az értéket benne. Tehát például ez. Ez ugye pörgős. Azért megy. Nem... Ez egy nagyon jó sleeper. Tehát nem tűnik ki a többi közül. Olyan, mint a többi. Semmiben sem excellál, tehát semmiben sem nagyon jó. De az unblock kép, tehát hogyha összeadod a sok kicsi jegyet, amit adsz esetleg a motorra, meg a karosszéria, meg minden, tehát az átlag az viszont egy nagyon jó eredmény. Lámpázott? Aha. Radaroznak akkor. A mi lámpánk föl van kapcsolva, tehát ez biztos, hogy nem az. Tudod, ilyen 30-al mindig. Hát 50-nel. Jó, mert amúgy ki akartam próbálni egy kicsit. Hol a század nyomsz?
Csak ott elő nehogy legyen még. Miért tudod. elő? A videóból ki lehet venni. Jó. Nagyon szép volt. Ez gyönyörű indulás volt. Meg volt. Ez nagyon jó indulás volt amúgy, ez jó, ezt tetszett. Igen? Tehát pont az a fordulat volt, hogy elindította, de ezt mondom, ki kéne szálljak, s itt menj egyet, hogy nézd meg, hogy úgy megy. De jó húz. Nincs amit szólni. Viszont de van amit szólni. Hát a nyomaték ugye. Tehát ez benzines, tudom. Hát azt abszolút másképpen adja le, mint egy dízel, ugye? Hát itt vettem egy ívet, hogy nehogy. Ja, hogy milyen gödör volt az. Ja, itt szétnyomják a teherautók, ez nagyon rossz itt. Kíváncsi vagyok, mennyi volt a 0-100, úgyhogy van 100 kg pluszba is. És vízes az út, tehát azt azért számolt bele. És klébedek vannak, vagy mik vannak most? Ezek mik? Klébedek? Kriszál. Tehát gyakorlatilag a felnyén megyünk. Nem, gondolj, nyomadsz egy ilyet, úgyhogy kiszállok, nézek, hogy mínusz 100 kg az milyen, hogy mennyit számít amúgy. Ugyanígy nyomnám le, úgyhogy hallod, egy 0-1-et levonunk akkor az időből, mert annyit számít körülbelül 100 kg, Azért egy 0-2. súlyos felnőtt ül azért itt, tehát nem egy izé. De amúgy is vizes, tehát ez szerintem egy olyan 9,5 másodperc volt, azért mert nagyon vizes, ugye. De még az, hogy nincs teli tank, az is még egy a 30 kg Persze. szerintem. De tudod, hogy számítanak a kilók amúgy? persze. Nagyon-nagyon. Tehát én egy pólót teszteltem, úgyhogy kiszállt a 120 kilós haverom, mert megtáltosodott. Szerencsét. Kiborult a fej. Álljak be? Beállok majd én háttal. Jó. Mert itt fennakad az eleje amúgy.